Az izraeli kormányfő bocsánatot kért a Hamas terrorszervezet felső vezetését célzó szeptember eleji dohai légicsapásért. A szeptember 9-i izraeli hadművelet célpontja a Hamas dohai főhadiszállása volt, ahol a terrorszervezet vezetői állítólag azért gyűltek össze, hogy tanulmányozzák a legutóbbi gázai béketervet. Benjamin Netanyahu állítólag az amerikai elnökkel folytatott tárgyalása során a Fehérházból hívta fel a katari kormányfőt, és beszélgetésükbe bekapcsolódott Donald Trump is. Az amerikai elnök és az izraeli kormányfő megegyezett abban a 20 pontos tervben is, amely a gázai háború lezárását és a még Gázában lévő izraeli túszok szabadulását célozza. 8 arab és muzulmán állam külügyminiszterei ezután közös nyilatkozatban méltatták Donald Trump erőfeszítéseit, amelyeket a gázai béke érdekében tesz. A hétfőn ismertetett legújabb amerikai javaslatot azóta megkapták a Hamas dohai tárgyalói, akik állítólag objektíven vizsgálják a szöveget. Euronews, Doha.